Karina most lehet. Zoli mit csinál? Zoli mit csinál? Éka, nem arra megyünk! Arra! Ja? Anyád, de kényelmes szó. Na jó, de vigyázz azért a talajra, baszki! Szerintem te is gyere ki onnan. Hogy tolja a Rambó? Hát ez valami kívül kényelmes. Jönnek? Úristen, de még hogy oda néz! De nem! Jaj, de szép vagy, vagy meg azt a kurva! A Lotti hogy tette magát? Jó van! Figyelj, figyelj! Nézd találkozhat! Ezt nézd a gyönyörűben! Eskört menjünk! Zoli, miért nem ülsz le? Nem fognak halni, szegények! Miért nem ülsz le? Jaj! jobb. Igen, úgy nehezebben áll meg. Bazd meg anyádat! Az a beállás. Hát úgy éreztem rajta, hogy mászás. Most mondta buhára. Szépség. Jajjaj, én még továbbjak, hogyha jönnek. Szia, hogy dobog a szíve. Majd de drága. Ezen az úton még én is vágtáznék. Ez az út, ez jó. Tényleg nagyon jó egyébként. Csak az út. Jönnek Ilyen lucernákban én nem mernék vágtázni egyébként. Tessék, Én ilyenben nem mernék vágtázni. Csak Amit nem féltem. látok én abban nem. Rambó! Ne hát üssem, jó? iszul. Jézusom, Rambó! Nincs is hangod. Nem fog elindulni az orjában. Jaj,